illetve itt ez ominózus piros kis négyzetünk benne a szöveggel, ami egy érdekes dolog, hogy akkor ezt elforgatva hogyan fogjuk megoldani. Ugye a blogunk nem lesz, lesz egy ilyen kis hírlevelünk, illetve maga a footer. Ezeket meg is próbáljuk akkor ma befejezni, hogy következő alkalommal meg tudjunk csinálni egy ilyen regisztrációs formot, meg hasonló dolgokat. És elméletileg ez pont a legvégén volt a foglalkozásnak, hogy annyi, hogy el lett forgatva gyorsan, ugye a négyzet, és akkor Igen. így kész is. Jó, oké. És akkor most egy ilyen eléggé béna cuccunk van, de legalább el van fordulva, van benne valami szöveg, ugye az pedig majd az a kis fehér lenne, ami ott el van bújva. Ezt kellene akkor úgy megcsinálni, hogy nézzen is ki valahogy. Én most majd itt váltogatni fogok, inkább teljesre fogom tenni, hogy jobban lássátok a kódot, és megkeressük itt ez a banner section. Most kicsit így elkülönítem, hogy így látszódjon. Ez az, így van. Ugye ez a banner box red a piros kis négyzetünk, ez a white, ez lesz majd a fehér, és akkor itt a box content, az pedig ez a címsor, ez a lorem szöveg, illetve itt ez a gomb, és akkor itt van a banner box redünk, ugye ennek adtunk egy 300x300-as fix méretet most, 10 pixeles border rádiusz, ez épp csak egy kicsit így finoman ugye legömbölyítette. Ezt már végén írtam bele, ezt már lehet, hogy ti nem is láttátok, de az nem is fog kelleni, meg ez se fog kelleni. Ne zavarjon be. Ugye a transform tulajdonság, vagy kulcsszó, volt már róla szó többször, hogy különböző transformációkat tudunk vele végrehajtani. Ezek közül egyik a rotate, ugye vele forgatunk. Beszéltünk a scale-ről, ugye itt a HTML-be natívan beírt SVG-t például ezzel méreteztük, a scale-lel, illetve ugye itt a translate XY-ról is, hogy mozgatni tudjuk az elemeket, arról is volt szó. Viszonylagos újítás a CSS-ben, ezt mikor gyorsan beleírtam, erről nem beszéltem, ez a transform rotate 45 deg, ezt egyébként lehet most már úgy is írni, hogy egész egyszerűen azt mondod, hogy rotate, kettős pont, és akkor zárójel nélkül szépen írod. Azt, hogy mennyire támogatott a böngészők körében, és akkor látszik, hogy ugyanúgy el van fordulva. Az pedig ugye van arra egy jó kis oldal, a Can I Use, ahol meg lehet nézni, hogy milyen a támogatottsága. Én most ennek nem néztem meg. Az biztos, hogy a transform az működik mindegyik böngészőn, tehát az egy jó dolog. Azzal tuti működni fog, ezzel a rotate-tel nem tudom, hogy mindegyiken működni fog-e, megmondom őszintén, nem néztem meg. Én se, ez egy ilyen idézőjeles házi lehet, hogy a Can I Use oldalon le lehet keresni, hogy a rotate CSS egy önálló tulajdonságként működik-e, vagy mennyire működik. Mert ugye olyat érdemes használnunk, meg úgy érdemes használnunk ezeket, hogy nekünk többfajta böngészőt kell támogatni frontend oldalon, hogy erre figyelni kell. És ez a banner box content, ezt még együtt csináltok, ez a -45 deg, hogy a szöveget meg visszafordítottam, ez nálatok, és így volt? Ezzel nem kell foglalkozni. Az igen, csak amit kitöröltél, az nem volt. Azt mindjárt fogok róla beszélni, azt itt nem fogjuk használni, de akkor beszéljünk is róla. Jó. A rotate alapvetően úgy működik, mikor forgatunk, hogy ebben az esetben ugye van egy négyzetünk, és gyakorlatilag a középpontja, ugye átlója, ahol keresztezik egymást, ott lesz a középpontja, a középpont mentén forgatja el. Tehát mikor azt mondjuk neki, hogy rotate 45, vagy rotate 90, vagy akár mennyi, ugye meg is pörgethetjük, hogyha kellően nagy számot adunk neki,
akkor a középpont mentén fogja elforgatni. Van ez a Transform Origin nevű tulajdonság, CSS tulajdonság, amivel meg tudom mondani azt, hogy ne a közepén legyen a forgás, ne a közepén legyen a forgáspontja az adott objektumoknak, most ebben az esetben ugye a négyzetnek, hanem mondjuk valamelyik sarka, vagy valamelyik oldala, és akkor a mentén fogja elfordítani. Tehát, hogyha én a bal felső sarkot adom meg forgáspontnak, akkor fordítom, akkor ugye a mentén fog fordulni. Nézzünk is akkor erre egy példát. Ugye most szimplán megforgattuk 45-tel, ezt inkább ide teszem, hogy azt a nagyot forgassuk. És akkor ugye ez itt volt körülbelül így normál állapotban, és elforgattuk, a középpont volt a forgáspontunk, ahhoz képest 45 fokkal, hogyha viszont Transform Origin értéken változtatok, például mondjuk azt mondom neki, hogy top, vagy a csúcshoz képest, akkor látszik, hogy máshova csúszott el, máshova került. Miért? Mert ahogy volt szépen a négyzetem, a tetején lévő pontot jelöltem ki, és amentén fordult az egész 45 fokot. Nyilván, hogyha a 4 sarka közül bármelyiket jelölöm ki forgáspontnak, és ahhoz képest, tehát a mentén fog fordulni 45 fokot, akkor teljesen máshova fog kerülni. Ez a Transform Origin, ez igazából erre szolgál, ezt lehet vele állítani. Nekünk ebben az esetben nem kell. Bizonyos esetekben, hogyha ezt a rotate-et használod, szükség lehet rá, hogyha nem feltétlenül tudod oda pozícionálni így forgással, vagy nem oda kerül, ahova szeretnéd, akkor gondolj arra, hogy lehet hogy ez a Transform Origin-nal kell megadni, hogy mi mentén forogjon. Ezt ilyen kommentként szerintem befogom, azt nem akartam az egészet kikommentálni, majd csak így, inkább ide mellé, hogy gyakorlatilag mm, hogy melyik pont, hát az, hogy mentén, az nem is jó megfogalmazás, de talán érthető, forogjon. Hát igazából melyik legyen a fix pontja, ami mentén majd mozog. Ez igazából ugye egyébként nem feltétlenül csak a rotétre alkalmazható, hanem maga ez a transformációra, amit a transformmal csinálunk. Jó, de egyébként ez most nekünk nem fog kelleni. És akkor így kommentelem ki. Látszódjon, hogy ez. Rotate 45 fok, és akkor szöveget meg visszafordítottuk, ugye? Közben valamit változtattam-e? Nem, nem. A szöveget kell majd elhelyezni benne középen, illetve a kis gombocskát, hát meg ugye ezt betenni valahogy ezzel közel egy pontba legyen, mert hogy az látszik, hogy ha bár beállítottuk, hogy ugye meglegyen ez a fix marginunk, két oldalt, és ezt kikommentelem megint. Ugye látszik, hogy ez itt egy szépen ezzel van egy vonalba. Megtörtént ez a rotét, és akkor kilóg. De miért lóg ki? Ez ugye elég egyértelmű, itt van a közepe, elfordítom 45 fokkal, ugye az átlóm az szélesebb, mint az oldalom, az átló lesz a szélesség, túl fogok lógni. Tehát túl fog lógni.
Ezt ilyen esetben nyilván ki kell matekozni, tehát azt mondod, hogy kiszámolod az átlóját a, a négyzetednek, hogy azt meg fogod tudni tenni, mert itt lesz egy derékszögű háromszöged, és akkor A négyzet plusz B négyzet egyenlő C négyzet, megkapod ezt az átlót, és akkor amennyivel lesz hosszabb, mint az oldal, annyival arrébb tolod jobb oldalra, hogy szépen oda bekerüljön. Tehát azért a matekra szükség van a frontend fejlesztésnél is, nem a legkomplikáltabb módon, de ilyenek előfordulhatnak, hogy kell azért kicsit számolni. Vagy ha nincs kedved számolgatni, akkor kísérletezgetsz, hogy mennyivel tologatod el, de ezt most visszaállítom. Az a lényeg, hogy itt most ez azért látható úgy, hogy most került egyébként vissza, hogy látszik, itt van a körülbelül, és akkor ennyivel túllóg. Nem tudom, ez egy ilyen ránézés, egy 30 pixel, 50 pixel. Valamennyi lehet. A szöveget rendezzük, akkor el benne meg a többit. A banner box content pedig ugye az megint egy kis dobozkánk volt benne a szöveg. Mikor 45 fokkal lefordítottuk a dobozt, akkor fordult annak a tartalma is, és a mínusz 45 fokkal igazából azt a tartalmat fordítottam vissza, és akkor így van az, hogy élére van állítva ez a négyzet, a szöveg benne pedig vízszintesen, tehát mondjuk úgy, hogy normálisan helyezkedik el. És akkor banner box content. Ezt el kellene helyezni majd valahogy középen, mert most azért ez itt el van csúszva, ki van csúszva. Ennek van egy 300x300-as mérete. Igazából ennek a belső résznek is egy 300x300-as méretet kellene adnom, tehát meg kell adnom neki a méretét ahhoz. Ezt innen bemásolom. Hogy középre tudjam benne helyezni a tartalmat. Ugye van egy négyzetem, van benne egy másik, ami a szöveget tartalmaz, elforgatom az egyiket, a másikat vissza, és ugyanolyan méretűnek kell lenni, hogy ahhoz képest azon belül középre tudjam majd elhelyezni az elemeket. Tehát látszik, hogy most már igaz, még nem jól, mert itt egymás mellett vannak, de most már középen helyezkednek el benne ezek a szöveges elemek. Adunk neki egy flex direction kolónt, hogy egymás alatt legyenek ezek az elemek, amik itt vannak benne, és akkor igazából ehhez hasonló elhelyezkedést a szín meg a font típusunk az nyilván nem stimmel, de az látszik, hogy maga az, ahogy elhelyezkedik, az már ez. Ezt, hogyha arrébb akarjuk tolni, mert zavar minket, hogy picit nem jó helyen van, azt transformációnál ugye van a translate tulajdonság is, arról már volt szó, hogyha több ilyen transformációs elemet akarok használni, akkor a transformon belül meg tudom tenni, hogy akkor ide jön egy translate, jön egy scale, ilyen felsorolás szerűen, vesszőt ide nem teszünk, hanem egész egyszerűen rotate érték, translate XY, vagy mindkettő érték, esetleg scale érték, és akkor a végén van a pontos vessző. Itt, hogyha én most a Translate X-el akarom ezt az egészet elmozgatni, mondjuk 50 pixellel jobbra, mert mondtam, hogy hát egy körülbelül annyival lehet ez így arrébb, akkor ha nem a contentet mozgatom, akkor még lehet, hogy sikerrel is járok valamelyest. Sorry. Akkor azt látjuk, hogy hát majdnem még egy kicsit, de egyébként alakul, viszont itt is nagyobb lett a hézag, nincsen középen. Ez emiatt a nyavajás forgáspont miatt van. Tehát itt ilyenkor az Y tengely mentén is kellene mozgatni, mert látszik, hogy lejjebb ment. Ugye vagy ide írom, hogy translate Y és egy érték, de
volt arról szó, hogy hogyha translate, akkor az a XY értéket is változtatja, és akkor egy 50 pixel fölfelé akarok haladni, ugye az Y tengen, akkor mínusz értéket fogok adni, megnézzük ezt is egy 50 pixellel, hogy mi történik, és akkor hát majdnem icipicit beljebb van, de most nem matekozunk, jó? Most nem számolunk átlót, azért ez körülbelül most már úgy helyezkedik el, hogy majdnem ezzel. Mondom, ki lehet egész pontosan számolni, hogyha az átlót kiszámolod, akkor annyival fogod mozgatni majd jobbra, illetve el fog mozdulni a függőleges tengelyén és Y-tengelyén is, akkor az Y-nal is. De ez megtörtént ennek az elforgatása ennek az elemnek, ez már patent, viszont van nekünk egy ilyen fehér színű kis dobozkánk is, ilyen 50% off felirattal, amit szintén el kellene helyezni valahol ezen az elemen belül, illetve hogy így rálógjon. Igazából itt a legegyszerűbb, vagy egyik legegyszerűbb módszer az, hogyha ennek a piros négyzetnek ez a fehér, ez gyerek eleme lesz, abszolútan pozícionálom ezt a fehéret, és akkor ugye a szülőhöz képest fogom tudni mozgatni a top right, bottom left-tel. Ezt fogjuk megpróbálni itt is. Visszakapcsolunk ide. Lássunk is valamit. És ennek milyen? Banner box white. Viszont ezt mikor csináltuk a HTML struktúrát, akkor látszik, hogy ezt a banner box reden kívülre tettük. Egész pontosan én. És akkor itt jön be az, hogy menet közben utánfinomít az ember, mert ugye azt mondom, hogy hát ez azon belül kéne legyen, és akkor abszolút tudom pozícionálni. Úgyhogy én ezt a box white-ot szépen itt most megragadom, és akkor itt beviszem ide a red alá. Illetve egészen pontosan a redbe, tehát a záró div alá. Itt valami meg is jelent már, itt látszik ez az 50% off, és akkor van egy banner box white klasszom, amit még nem használtam eddig sehol. Ezt én most ide be is fogom dobni, és adok neki először background color, van egy ilyen BG main, ez a fehér színünk, és akkor látom, hogy aha, itt van, ez méretileg elég érdekes, semmi gáz. Először is adok neki egy position abszolútot, mert azt mondtam, hogy az abszolútba szeretném majd pozícionálni. Ő kell, mert most ide került. Adunk neki egy méretet, ez ilyen, nem tudom mekkora lehet. Hogyha ez egy 300-as, hát felétől kicsit kevesebb, nézzünk egy nem tudom én, 120 pixelt, és akkor ugyanakkorát nézünk a magasságának is. Körülbelül. Ennek is lesz majd egy 10-es border rádiusza, ugyanannyira lekerekített, mint a másik elemünk. Úgy van, ott le is van kerekítve. Ez a box red, ennek én nem adtam position-t, ugye? Nem. Adjunk neki egy relatívot. Biztos, ami biztos. Ugye azon belül vagyunk, nem volt neki adva, ugye? Nem. Red, így van, és akkor itt van. Jó, itt van benne a white. Jó, csak nézem, hogy közben, ahogy. És akkor most ezt kellene a top right-tal pozícionálni. Nézzünk egy top right nullát, hogy hova kerül ezzel a kettő értékkel. Ide. Miért ide kerül? Hát azért, mert attól, hogy én elforgattam, hogy a 45 fokkal, ezt úgy kell szemlélni, mint egy normál négyzetet, és a jobb felső sarok, ugye a top 0, right 0, az pont ez, hogyha visszafordítom az egészet 45 fokkal. Ez azért fontos, mert ugye én valami ilyesmit szeretnék majd itt megjeleníteni. Tehát amikor ezt mozgatom, akkor
nem is a right-tól, hanem majd a left-től kellene ugye 300 pixel, mondjuk egy 50-50 pixellel, ugye, akkor lesz itt, még ez ott arrébb is van egy csöppet, így, és fölfelé a toppal pedig mínuszba kellene mennem, mondjuk egy félig lóg ki, jobban, mint félig, mondjuk egy mínusz 80 pixellel megnézzük, mínusz 80 pixel, az még sok is, nézzünk egy 60-at, körülbelül így ez a left 30, meg hát inkább legyen 40 mégis. És akkor ez az elhelyezkedés, ez így körülbelül meg is valósult itt is. Egy olyan probléma van, hogy ez a szövegünk, ez egyrészt nincsen elfordítva, másrészt meg ugye nincs is középen. Ennek a Banner Box White-nak hát megint csak egy ilyen kis hozzányúlás szükséges. Erre nem lett felkészítve, amikor a HTML struktúrát végeztük, hogy ennek is fogok csinálni egy ilyen content, Banner Box White content lesz a neve ennek a divnek. Ebbe teszem be ezt a 50% offos, itt vagyok, feliratot, és akkor ezt a Bannerbox White contentet fogom elforgatni majd, és behelyezni középre. Gyakorlatilag ugyanaz lesz a működési elve, mint ennek. Mindjárt meg is nézzük, hogy Bannerbox, pont az nem kell, White content. A 300 pixel nem lesz jó, viszont ezek az értékek, ezek elméletileg egy az egybe, ezért én ezt itt kitörlöm. Ugye minél kevesebbet írjunk, és akkor lesz egy olyan, hogy Bannerbox content, aminek lesz szépen egy ilyen értéke, ami a 300 pixel volt, illetve lesz majd egy content, aminek meg ugyanaz lesz a mérete, ami magának a szülőnek. És akkor gyönyörű szépen, ott van benne a 50% off, középen van, és úgy jelenik meg, ahogy kell. Nyilván címsor, szöveg, gomb, ebbe a szöveg szabadon formázható, méretezhető, tehát ezzel mi most nem is foglalkoztunk, hogy mondjuk itt a contentnek a színe, az csináltunk ilyen változót? Igen, ez a main BTN color, és akkor ugye az a piros lesz, aztán picikét formázzuk meg. Content, mik vannak ebbe? H3, H4. És itt hogy néz ki? H3 az olyan vastag, jó. Content, H3 az nagyon font size. Megnézzük 2 remmel. Így van. És akkor lesz egy H4-es elemünk is, ami szintén 2 rem, viszont a font vastagságot leveszem ilyen 300-asra. Jó, és akkor adok még neki egy text transformmal egy uppercase-t, hogy ez ilyen, az off az ilyen nagy legyen. Jó, és akkor megformáztam ott a szöveget. Nyilván a box contentembe, amit a redre vonatkozik, ott ugyanúgy meg tudom formázni, be tudom állítani, például egymástól kapásból ugye ezeket az elemeket, ez flex, és ráadásul ugye az iránya az oszlop,
adok neki geppel egy remet, és akkor látszik, hogy itt szépen ezt széjjelebb is húztam, és akkor ugyanúgy a címsor, benne a szöveg, illetve a gombnak a formázását azt el lehet végezni, úgyhogy hasonlóféleképpen nézzen ki, mint itt. Kapásból adunk neki színnek egy box text color, igazából azt is használhatjuk, és akkor fehér lesz, és akkor a méreteket pedig szabadon változtatva. Én most ezeket nem írom át, igazából annyira nem lényeg, meg ezeket meg tudjátok már ti is csinálni, hogy kiszelektáljuk a banner box contentből a H3-at, meg a H4-et, illetve ezt a A elemet, ami az Image Card Button nevet kapta a keresztségbe. Jó, és igazából ez az, amit mi csináltunk, ez az eredeti, tehát látszik az, hogy igazából ez a kinézet, ez a megjelenés, ez megvalósítható, mindenféle ilyen képek, meg külön ilyen legyártott grafikai elemek nélkül, igazából azzal, hogy elemet létrehozol, átszínezed, háttérszínt adsz neki, megforgatod, bepozícionálod, és akkor egy ilyen kicsit érdekesebb, nem annyira egyértelmű kinézetet megjelenni, és egy ilyen layoutot is létre tudsz hozni.